Aztán mondd, hogy légy fejó fájjel, sás. Aztán akkor mondd, hogy gyilkos bálna. Ajuka. Nem. Mondd, hogy gyilkos bálna. Gyilkos bálna. Aztán mondd, hogy fóka. Pingvin. Igen, az pingvin. Nézd, aztán mondd, hogy paradicsom madár. Másik. Aztán nem mondd, hogy másik. Mert nem olvasok neked másik. Aztán gyere, mesét olvasok neked. Aztán gyere ide, aztán